vezetőit, akinek azután is köszönjük, hogy elvállalta ezt a megnyitót, hogy tartson egy megnyitó beszédét. Köszönöm szépen, nagyon sok szeretettel köszöntök mindenkit itt a Modernben. Nagy öröm, hogy egy ilyen kiállítót élünk, és egy ilyen kiállítással várhattunk benneteket. Ebben a térben az a szokás, hogy tegeződünk, úgyhogy így most erre váltok az egyébként kicsit protokollárisabb megnyitóikhoz képest. Ez mindig egy ilyen barátságosabb, kedvesebb formula. A Project Space eredeti célkitűzése szerint ugye vagy debreceni fiataloknak ad lehetőséget, vagy olyan projektek alkotóinak, megalkotóinak, akik valamilyen olyan szegmensét hozzák el a kortárs kultúrának, ami itt számunkra a Modernben egy nagyon izgalmas perspektívát tud bemutatni, vagy a közönségünknek nyújtani. Egy ilyen kiállítással találkozhatunk most, és mindig szokásom, vagy általában szokásom valamilyen személyesebb szálat behozni, de most úgy alakult az élet, hogy egy egészen személyes szállal szeretném ezt a kiállítási köszöntőt elkezdeni, ugyanis 2 hete összegyűlt a nagy családom. Ez az sokukkal soha életemben nem találkoztam, és ki rajzolódott Apai Nemes Oszkár alakja, Oszi bácsi alakja, aki nekem az ütnagyapám, és nagyon érdekes volt, ahogy az ő története megelevenedett előttem különböző anekdotákból. Aztán, ahogy telt az este, folyt a kor, ketté vált a család, a férfiak különültek és párás tekintettel Oszi bácsi dicső tetteiről regéltek a fiatalabbaknak, míg elkülönülve picit halkabban az asszonyok ültek össze, és mosolygások és bólogatások mellett emlegették, hogy azért Oszkár bácsi el tudott tűnni a felesége mellől hetekre, vagy oda tudott ütni az asztalra, jobbról balra, balról jobbra, hogy hogyan is rakjak össze egy karaktert, egy személyiséget ilyen ellentétes információkból. És így jutott eszembe Timrod, és az a kiállítás, hiszen akkor még ezt a vizuális archívumot ugye nem láthattam, hiszen számomra is ez a kiállítás így most jelent meg tegnap és a mai nap folyamán. Viszont olvashattam a kurátorok szövegét, és ebben van egy számomra nagyon kedves, nem is kifejezés szó szerintben, hiányalakzatokra építő múltrekonstrukció. Én felhívtam Kovács Edvard kollégámat, hogy ez tőle származik, bár biztos voltam benne, hogy igen, és ezen így eltűnődtem 2 héttel ezelőtt, amikor Oszi bácsiról elmélkedtem, hogy az én metódusom az volt, hogy történetekből rakunk össze valamifajta hiteles és releváns múltra koncentrálunk, hanem az el nem meséltre, a hiányzó darabokra. Izgalmas kísérletnek tartom ezt, miközben épp ez a kiállítás ad sorvezetőt, hogy ne tévedjünk el. Vagy épp azt javasolja, hogy tévedjünk el nagyon, terítsük ki együtt. Minden esetre én szeretném megköszönni, hogy ezt a személyes és érzékeny témát Timrod elhozta Debrecenben, Kovács Edvard és sok Balázs kurátorok tolmácsolásában pedig bemutathatjuk ebben a térben. Nektek is köszönöm a munkát. És a megnyitó esemény következő pontján arra gondoltunk, hogy Timrod, az alkotóművész lehetne az, aki ezt az egész eseményt tulajdonképpen megkoronázza azzal, hogy egy személyes anekdotát, amit ő is több ízben, több közvetítésen keresztül hallott a családjában, azt meg velünk Ludwig Steinről, az ő nagyapjáról, aki körül tulajdonképpen ez a vizuális anyag, amit itt láthattok most, az gravitál. És I would like to kindly ask you, Tim, to read up the anecdote, what you wrote. So, first of all, thank you all for being here. It's really nice to see that many people. And also I quickly want to thank the whole team of Modern to supporting me in the last 3 days and help me with building up the whole exhibition. And I'm really happy to finally
opened the exhibition. And also quickly I want to thank Bolash because he became a very important part of the project and was very supportive during the last month. And also of course Edward, who is curating the show and supported me in the last 3 days and also before in the Zoom calls we had. And as Edward said, I will read a small anecdote of an autobiographic book of Ludwig, which is originally in German, but I tried to translate it into English, and later Bolash will briefly summarize it also in Hungarian. So, on my father's side, I descend from a long line of scholars whose bloodline goes back one and a half centuries and who were engaged in the clerical profession. On my mother's side, I come from the soil. My grandfather, Habermann, like his father before him, was a vineyard owner near Tokaj. As large-scale farmers, they cultivated their own vineyards and were therefore more closely connected to the land. At the time of my birth, the 12th November 1859, my father himself, a scholar and writer, lived in Tokaj, while I came into the world on my grandparents' estate in Erdőbenye. To this day, that small piece of land remains dear to me as a place of deep-rooted belonging and memory. I always spent my holidays in my grandparents' home, whose comfort and cultivated surroundings embodied for me the very idea of coziness. An episode from my grandparents' house has remained clearly in my memory. I must have been around 5 years old when the wandering tale of the end of the world also reached their home. My grandmother had already set the dinner table. The dazzling white linen and the cut crystal glasses, combined with the richly laid table, sparked my imagination vividly. In front of the house, all the household staff and local village